Nem, hagyd abba. Mit? Tudom, látom, hogy rekordolsz. Sziasztok, srácok! Megint itt vagyunk a legkirályabb podcasten a világon. Itt van velem Peti. Én Ádám vagyok. Miért nem mondd ki a nevemet? Ja. Hops. Te geci. Akkor nincs itt a Peti. Te faszputton. Amúgy tanulunk. Ez itt a tanulós podcast. De én ezt nem akarom. Hát, sorry. Ez sérti a jogaimat. Nem akarsz tanulni? Ez sérti a jogaimat. Nem mondtam ki a teljes neved. Anyát sem mondta ki tegnap. Képeket sem mutattam. Anyát sem mutatott képeket. Oké, ez mostantól az anyás tanulós podcast. Nem akarom, akkor apád. Mindjárt meglátjuk, hogy tudunk inválni sztár vendégeket. Ez miért jó neked? Miért jó neked rekordolni a farkamat? Hát még hogy a farkadat rekordolnám. Miért jó neked ilyen gecikockás faszputtonynak lenni? Geci kockás faszputtony. Peti mindjárt megmagyarázza, hogy mi a faszomról beszél. Nem a faszodról, rólad. Hát igen, pontosan. Egy dildóhenger. Dildóhenger. Erről listát fogok írni. Miről fogsz listát írni? A dildóputtonyról. Dildóputtony? Dildóputtony. Faszomról beszélsz. Mind tudjuk, miről beszélek. Miért ilyen hosszú a 12. tétel? Ezt vissza fogod hallgatni, hogyha szomorú leszel és magányos? Nem, felrakom YouTube-ra csak úgy. Ne tedd fel YouTube-ra, megsérted a jogaimat. A te jogaidat sértem meg. Az összeset. Azonnal kiléphettél volna, amit elkezdtem felvenni. De tanulok, úgyhogy nincs időm. De tanulok, úgyhogy igazából nincsenek személyiségi jogaim. Anyádnak sincsenek. Az, hogy tanulsz, lemondtál a személyiségi jogaidról. De ez nem így működik. Hát, akkor szerinted hogy működik? Hogy veszem még mindig? Magic. Magic. Kíváncsi vagyok, milyen minőségben veszik. Ez ilyen faszputtony mágia. Melyik része? Így van egy faszputtonyod, amiben mindenféle varázslat van. User joined Is your this a new channel. meme? Aha. Még egy gecikockás faszputtony. Kockás. Látod, ő se érti. De most mit kell ezen még magyarázni? Olyan, mint a négyzet rácsos. Nem, ez kocka, gecikocka. Francia kockás. Minecraftoztál? Én Ki? nem. Na, Hogy életemben valahogy. igen. Egyszer kipróbáltam. És tudod, úgy van, hogyha valamiből összeszedsz 9 darabot, akkor, és körbe rakod, akkor nem 9, 8 darab elég. 9, mindegy. Akkor tudsz belőle egy kockát csinálni, szinte bármiből. Hát sajnálom, srácok, hogy ilyen autista lett a podcast, de nem baj, hagyjuk kicsit kibontakozni a többieket is. Lényeg az, hogyha ha a Minecraftba kivered, akkor lesz belőle gecid, és ha összerakod őket, akkor tudsz belőle gecikockát csinálni. Nem. Mi? Értem. Nem értem. Jézus, mit csinál a PID szabályzó? Milyen szabályzó? PID. Nem tudom, hol van az. Itt előttem a papíron. Nem kéne nekem azt? Unalmas mérnök podcast. Mit tudom, miről tanulsz te ott az eltén? Ez valami elektronikás hülyességnek tűnik. Amúgy az. Nem ott a szendvics karon tanulsz ilyet. Szendvics karon. Értem, a természettudományi karhoz szendvics. Miért ez nem természet? Nem. De... Nem, az mesterséges ember által csinál. Jó, és a faszputtony? Az nem tudom igazából mi. Jó, akkor az természetes. Mire utánozkod az elektronikus. A faszputtony nem elektronikus, így tudod? Nem arról beszélek most, ugye tudod. De arról beszélsz. Ezek olyanok, mint a beszélfüggvények. Mi bestseller függvény? Csak följöttem a wiki lapjára a PID szabályozónak. Ki ez a Viki? A kis barát? Igen.
akivel pettingelni szoktál. Most hallhattuk először Peti epikus meméjét. Már. Valami kommentátor szerepét vetted fel? Ne, igen, én vagyok igazából a főnök. Bocs. Én most lelépek egy fél órára, megyek Pikivel Skype-olni. Én meg letusolok szerintem. Jó podcast volt, srácok. Na, legközelebb újra találkozunk egy hét múlva. Puszi. Megint eljöttem Mindenki mondja a catchphrase-ét. Babalabadabdab. Nem, Az az nem nem a jó, tiéd. az nem jó, mert azért megbasztak minket. De most már az egy... Azért is. Ezért a 3 hangért? Hát igen. Akkor... Hogy volt az a másik? Likma balls, az a catchphrase-en. The praise going on! Nem szeretlek titeket. Nekem ez a catchphrase-em. Ez bármit. Mi? Faszkockás geci puttony. Oké. Most Hát de nagyon most élvező, hogy volt. már elmúlt 18 és szabadon káromkodhat, anélkül, hogy az anyukája rávágnak egy fakanállal. Nincs ott az Folyton anyukája, rám igazából csak vág, ezért itt mondja. Itt ül mögöttem, és sohasem üt engem. Ezért nem jár haza igazából a Peti. Mert Hát Rávág. mert fél, hogy anyukája megüti, hogyha meghallja. Sose értem. De honnan már Petinek szerzés új a fogalat. anyukája van már, az angol tanárnő. Ez nem vicces, ezzel nem poénkodhatsz. Pedig... Várj, akkor most neked micsoda? Kati néni? Ami nem is Kati, vagy annak hívták? De, tényleg annak hívják. Én nem tudom jól a neve. Szerintem nem emlékszem. Pedig tanított téged. Hát attól még sosem de már a középiskolában nem hívtad senkit a nevén, hogy Robi bácsi, vagy Bogdán bácsi, vagy ilyenek. Ez milyen érzés, hogy most már nem jöhetsz össze vele? Erről lemaradtál, haver. Bogdán? Kivel? Angol tanárral. Most az Wow. apád kakol engem épp Épp kakkol téged. az angol tanárnővel. Szomorú vagy? A másikkal akartam összejönni, a másik angol tanárnővel. Ami kiesik, nem múlik. Nézd. De nem Melyik másik angol tanárral? Amelyik Amelyik meghalt. meghalt? Amelyik ellopta a Rubik kockádat és kirakta a titokban. A halott tanárnő meme, az mindig vicces. De nem is emlékszem, ez milyen meme? A halott Micsoda? tanárnő meme? Nem, a Rubik kockás. Elvette a Rubik kockát egyszer. Rubik kocka lopó halott tanárnős memék mindig viccesek. És mit csinált vele? Kirakta? Azt csak kitaláltam. De nem akarta visszaadni. Lenyelte, és azért halt meg. Bogdánnak szóltál, hogy vegye vissza tőle. Hogy elvette angol órán. Ja, emlékszem, ott sírtál. Jézus meg ott pettingelt a sarokban. Hogy kell pettingelni a sarokban? Mivel? A fallal? Hagyjad szegény gyereket, hadd játszol. De még mindig nem tudom, mit jelent az a petting. User joined your channel. Csá! Ennek Megjött a channel admin, mindjárt kibasz minket, mert hülyeséget Nem csinál. áll itt a Bálint. User disconnected from your channel. Valaki lelépett. Ja, Peti. A Peti gondolom csinált magának egy saját szóval, vagy aztán elment. Nem csinált magának. Ilyet? Csak disconnectelt. Most akkor bemutassam a Bálintot? Kiről beszélsz? Kihez beszélsz? Hát tudod, a nézőkhöz. Nincsenek nézők. Hogy hallgatók. Hogy kell nézni egy hangfájlt? Így nézed a véveket? left your Hogy channel. de szép az a színusz User koszinusz joined your kombináció, hogy mi? Ádi, mit csináltál a szobákkal? Semmit. Csináltam egy harmadikat. És miért lett más a password az elsőhöz? Nem más. Más? Channel switched. Channel Most switched. nem tudom Nem ahhoz, megnézni, a mivel... legesleges leghősőhöz. És ott tüntetted el az izémet? Channel admírómat, pedig adtál múltkor. Hát, soha nem tettem. Várjál, mi vagy te? Client connection info. Ez nem az. Hogy kell adni? Elfelejtettem. Pedig múltkor adtam. Igen, mindjárt mondom. Na, kiírtam, az a baj. Set channel group. Várjál, meg Az. channel admin. És ez miért nem maradt meg neked? Fogalmam nincs. Engem is érdekelne.
Ez most Jézus fejfájós podcastja. Na, bár mondjam a vicceset, hogy telt a napod? Micsoda? Hát, ha nem mondod semmi vicceset, akkor nem leszünk gazdagok. Ja. Nem tudok semmi vicceset mondani most neked. Mi a catchphrase magyarul? Micsoda? Catchphrase. Nem minden szót lehet lefordítani. De ezt szerintem le lehet. Írd be a szótár. Motto. Az magyar szó egyáltalán? Az egy szerintem magyarul. Hát magyarul használják, úgyhogy most magyar szó lesz. Motto, olasz eredetű szó. Na bármi, mi a mottod? A nézők imádják a vicces mottókat, amivel elbúcsúzunk a végén. Értem. Ikané, Jó, akkor nem nézők, hallgatók, feljük a Vukarúra, aztán jó lesz. Nincsenek hallgatók. A Vukarun ugye tudod, hogy letörlődnek automatikusan. Igen, tudom. Felrakom Vukarúra, aztán berakom V4-be, aztán jó lesz. Na, Videó. hát Bálint, várom az epikus mottódat. Nem tudok adni neked most neked. Koncentrálok. Mire? NCZ? Játékra. Játékra. Vagy te 5. Megint elcrashelt. Többet nem alapozok. Ebből a zenéről tudni fogják, hogy buzi forcsennerek vagyunk. De ez a izében is benn volt már 2 videójában is Jacknek. 2-ben. És akkor... De mainstream benne. Böfögés vicces. Te voltál? Nem. De. Na, azt hiszem befejezzük a podcastet, mert mindenki nagyon alszik, meg részeg, meg tanul. Úgyhogy mindenki mondja a catchphrase-ét, aztán Te vagy húzzuk. részeg. Mi? Te vagy részeg. Nem. Csak egy 2 pohár martinit, meg egy sört ittem eddig. Akkor igen. Részeg. Bár a sörből még alig ittam. Szerintem én csak egy decit ittam meg belőle. Ahelyett ide jöttél volna, és velem sörözni. Micsoda? Mi bajom van már megint? Nem jöttél velem sörözni. Nem bármi, szólj, hogy fenn van a pipát, aztán megyek. Ja, tudom. Ez egy csík. Kell ahhoz pipa kell, hogy ide gyere. Igen, kell, hogy valamit szívjak nálad. Ami nem a péniszed. Légy szíves, ezt tedd is fel netre, jó? Miért? Azt se tudják, hogy hívnak. Jogos. Sőt, az arcodat se látják. Már csak megbilógazhatnám magam. Fel tudod tölteni sima hangfájlt YouTube-ra? Nem tudom. Igen, azt hiszem. De... És olyan mekkora lesz ez a fájl? Amikor mennyit vetted? Másfél órát. Ez mekkora lett? Nem tudod? De meg tudom nézni. Valahol itt van 1 millió kilobájt. 1 millió kilobájt? Hát a fasz se fog ezzel faszkodni. Csak le kell osztani 1000-rel. 100 mega? Várjál, 1 gigabyte, az sok. Annyit nem foglalhat. Megnézem inkább más böngészőbe pontosan. De 1 gigás lett. Azt a kurva, az meg. Hát jó, de ez loss lesz. Valószínűleg. Átraknám MP3-ban, nem hiszem, hogy több lenne, mint 100 mega. Attól függ, milyen tömörítés. De ugye gondolj bele, hogy ebben csak beszélgetés van, még csak nem így zene. Biztos, Nincsen hogy Sony van valami- Vegas szó. Biztos, hogy van valami kiterjesztés direkt emberi beszédre, ami még durvább tömörítési forma, mint az MP3, azzal lehet, hogy még 50 meg az sem lenne. Megvágom izével. Windows Movie Maker-rel. És berakok